Üdvözlök mindenkit! Szia! TS és fiúk foci edzésén vagyunk. Szeretném megköszönni a felkérést Csúri Dájminak, hogy a fiúk itt eláztathatnak most engem. Ha jól tudom, ez a kezdeményezéshez egy felajánlást is kell tennem, ami most kivételesen egy jászberényi kisfiúnak szeretném, hogy a segítség lenne, Farkas Ricsi. Tehát a mostani locsolkodás akkor Ricsi segítésére fog megtörténni. Ha jól tudom, akkor 3 további jelöltet kell ilyenkor megadnom, akik szintén egy ilyen nemes gesztussal próbálnak majd valamilyen szervezeten vagy személyen segíteni. Ők az első személy az Fejes Jati, a Budapesti Honvéd játékosa, a másik Tóth László, ő a Puskás Akadémiai, és a harmadik jelöltem az pedig Takács Gábor, a Kölyök Liga szervezője és vezetője. Jöjjön akkor, aminek jönnie kell. Az igen! Még! Köszönöm szépen!